a minikamera beüzemelése. Az on-off gombot 2 másodpercig nyomva tartjuk, bekapcsol, a kék fény jelzése mutatja, hogy a kamera be van kapcsolva. A módváltóval tudunk váltani videó és fényképek között. A piros LED jelzi, hogy fényképeket tudunk készíteni. Egyszer megnyomva elkészíti a képet. Megvárjuk, míg visszajelzés megtörténik, újra a mód gombot megnyomva visszajövünk alaphelyzetbe. Itt vagyunk pontosan a videó készítésének állapotában. Megint megnyomjuk a on-off gombot, és elindul a videófelvétel. Ezt a villogó kék lámpa jelzi. Innentől kezdve felvétel készül. Jó, elég. Megállítjuk a kamerát, azt megint jelzi a LED lámpa, utána kikapcsoljuk a gépet, és rá fogjuk tenni a gépre. Igen, most nyissuk ki. Itt a szürke. Csatlakoztatjuk az USB csatlakozót. Jól látja a szemem. Igen. Megvárjuk. Várjál, most ki. Egyet lépjünk odébb, rajta maradt. A villogó kék lámpa. Innentől kezdve képet felvétel készül. Megállítjuk a kamerát. És ennyi volt, mert a kamerát elcsaptuk. Még egyszer. Vedd ide, mutasd meg.